Dankó Pista halálának 100. évfordulója tiszteletére rendezett ünnepségsorozatot szombaton a Cigány Kulturális és Közművelődési Egyesület. Ebből az alkalommal a Rácz-Aladár közösségi házban rendezvénytermet neveztek el a Nótavilág megalapítójáról. A kiváló nótaszerző Dankó Pista 45 évet élt közöttünk. Emlékét azonban mind a mai napig őrzi a társadalom. Dalai kiállták az idő próbáját, még mindig nagy sikernek örvendenek. A roma származású, kivételes tehetségű műdalszerző emlékét a Cigány Kulturális és Közművelődési Egyesület is ápolni szeretné. Ezért került sor a Dankó Pista rendezvényterem avatására szombaton. Dankó Pistának a halálának 100. évfordulójára emlékezünk a mai napon, hiszen egy nagyon jelentős művészről van szó, a magyar nótavilág megteremtőjéről, és az egész évet tulajdonképpen a Cigány Kulturális és Közművelődési Egyesületünk szeretné az ő tiszteletének a jegyében végezni. Az ünnepségen dr. Várnai Ferenc népzenekutató méltatta a nótaszerző primás zsenialitását. Én őt a cigányság, a magyar cigányok Schubertjének tartom, mert közel 500 dalával egészen közelít Schubert dalszámához, míg Schubert szép műdalokat írt német versekre, addig ő magyar verseket zenésített meg. Szóval nagy muzsikus volt, kitűnő prímás, sok szép dal szerzett a magyaroknak. Petőfi versei ihlették, gondolom, az ő verseit, nagyköltőnk pedig így szólt hozzá, amikor 1903-ban meghalt, hogy Isten áldjon téged, Dankó Pista. Visszaadtad a hitemet, erőmet hazám Magyarország iránt. Tehát az ő dalait szerette, kedvelte a nagyköltőnk, Ady Endre. Úgy gondolom, hogy nem csak ő neki nyújtanak vigaszt, vagy nyújtanak napjainkban is, hanem sok magyarnak. Az ifjúsági házban jótékony célú nótaestet szerveztek, amelyen Dankó Pista szerzeményeinek egy metszetét hallgathatta meg a közönség, többek között Dörömböző Géza prímás és zenekara előadásában. Szeretnénk létrehozni egy alapítványt, amely főleg a roma gyerekek oktatását segítené elő. Ez nagyon fontos számunkra, hiszen amikor az Európai Uniós csatlakozásról beszélünk, akkor az a hátrány, amivel a cigányság rendelkezik, az halmozott, és szeretnénk legalább a gyermekek részére olyan segítséget nyújtani, akár számítógépes tanfolyamok, vagy számítógépes ellátás biztosításával, vagy idegen nyelveknek az elsajátításával támogatni őket, hiszen Nyugat-Európa, bár megnyílik Magyarország is a cigányság számára is, de ha nem fogunk idegen nyelveket beszélni, és nem értünk a számítógépekhez, akkor nem fogunk munkát kapni.